Az időjárás végre lehetővé teszi, hogy bemutassam önöknek azt a két hatékony végszeléket, amelyekkel a mai nap folyamán horgászok. Mindkettőn a modern féderhorgászathoz és a hatékony pontyfogáshoz fejlesztett új metódféderkosaraink találhatók. Ezeknek az alapját a kezemben található Haldorado Method Flat féderkosár adja. Minden túlzás nélkül állíthatom, hogy ez az egyszerű eszköz alapjában változtatta meg a féderes pontyhorgászatot viszonylag rövid időn belül. Egyik különlegessége, hogy töltőszerszám nélkül használatba vehető metód féderkosárról van szó. Viszont ez a kosártípus elsősorban távoli horgászathoz, köszönhetően ennek a gubancgátó csőnek, távoli pontos dobásokhoz lett kifejlesztve. Ráadásul egy belső zsinórvezetéses csúszókosárról van szó, ami a főzsinóron ellenállás nélkül csúszik, ami meg nem ütköztetjük. Azonban elkészült ennek a cső nélküli fix változata, amelyet két különböző végszelék variációban használok a mai nap folyamán. Már is bemutatom, hogy melyik végszeléknek mi az előnye, és hogyan kell ezeket összeállítani, hogy hatékonyan használhassuk. Ennek a kosártípusnak az alapötlete még a 2013-ban megrendezett dél-afrikai féder világbajnokságról ered, ahol köztudott, hogy a fő hal, amelyre horgáztunk, azok pontyok voltak. Az elmúlt évben több alkalommal is voltam kint a versenyt megelőzően, és teszteltem a pályát. Ott is már egyértelműen ez a fajta kosár típus, ez a fajta végszelék nagyságrendekkel több pontyot adott, mint a hagyományos, klasszikus, finomszerelékes féder végszelékek bármelyike. Azonban a későbbiek folyamán a verseny szabályzata ennek a használatát nem tette lehetővé. De ha már egyszer megvolt a megfelelő kosártípus, megvolt a megfelelő végszelék forma, akkor miért ne használhatnánk ezt a hétköznapi horgászatok során? Ennek a végszeléknek az elkészítéséhez szükséges kellékek a következők. Egy Haldorado gumiütköző hajszálölkére, nagy méretben, egy gyöngyös csúszó kapocs, kis méretben, a horogelőke az Haldorado Visitor 18-as, a horog, amelyet használok, az egy A1 Team Féder, Carp Féder 8-as méretű horog, a Method Fix féderkosár 30 vagy maximum 50 g-os méretben, és a főzsinór, amit jelen esetben használok, az egy Haldorado Record Carp Real Black 24-es. A főzsinórt kézbe véve elsőként felfűzöm a gumiütközőt, már is jöhet a gyöngyös csúszókapocs, majd ezt követi egy újabb gumiütköző. A két gumiütközé szorított csúszókapocsnak egyébként az a lényege, hogy a felső ponton is tulajdonképpen mi szabályozzuk majd azt, hogy meddig engedjük csúszni a kosarat. Természetesen enélkül a felső ütköző nélkül is használható, de én jobb szeretem, hogyha nem a végtelenségig csúszik, már hogyha ezt a szabályok lehetővé teszik. Körülbelül 25 cm hosszúságúnak kell lenni annak a duplán vett zsinórszálnak, amely megadja a merevségét és a tartásnak a végszereléknél, amely nem engedi azt, hogy a vékonyabb horogelőke visszatekeredjen majd a főzsinórra. A duplán vett zsinórszál végén kell kötni egy végfület. Ne legyen ez túlságosan nagy méretű, pont ezért a méretét szabályozva használok egy praktikus kis segédeszközt, ez egyébként egy hurokkötő, egy fülkötő, amellyel egészen kisméretű fül köthető, ez elkészült, majd ezt a praktikus segédeszközt egy fix pontra helyezve tulajdonképpen tartóként használom. Most ebben segítségemre lesz Karesz, aki megfogja ezt, mert nincs mihez most itt jelen pillanatban rögzíteni. Kérlek szépen fogd meg, jó? És nekem nincsen más teendőm, mint a zsinort, a szabad zsinór végét a főzsinór körül folyamatosan tekerni. Ahhoz, hogy a 25 cm-es hosszt megkapjam, körülbelül 60-szor tekerem körbe a szabad zsinór véget a főzsinór körül. Közben, hogy ez a fonat elég erős és tartós legyen, a zsinort időnként széthúzva, a szabad zsinórvéget széthúzva tömörítem a fonat feszességét. Amikor már alig van a kezemben a szabad zsinórvégből, akkor tulajdonképpen célt értünk. Elérkeztünk a rögzítő csomó elkészítése előtti utolsó pillanathoz. Sokan attól tartanak, hogy ekkor, hogyha leakasztjuk, légy szíves, engedd el, leakasztjuk a szögről
a zsinort, akkor ez szétbontolódik, kitekerődik. Jól látható, hogy milyen szépen tartja magát, milyen mereven tartja magát ez a duplán vett zsinórszál, amelyet egy dupla hurkos kötéssel fogok rögzíteni. A csomót kellőképpen rögzítve, a felesleges zsinórdarabot levágva, megkaptam azt a merev szálat, amely kellő merevséggel bír, sokkal nehezebben gubancolódik fel a kosár fölé, mint a vékony horogelőke. Szinte kínálja magát a szabadon maradt végfül, hogy belefűzzem a horogelőkét, amelyet már előre megkötöttem. Arra kell ügyelni a megfelelő előkehoz elkészítése során, hogy az visszahajtva semmiképpen se legyen hosszabb, mint a duplán vett zsinórszál. Nincs más teendőnk, mint az alsó gumiütközőt a csomóig húzni, majd a karabiner kapcsába a kiválasztott méretű féderkosarat beleakasztani. És kész a végszerelék. Különösen látványos, hogy a duplán vett zsinórszál véletlenül sem ér hozzá a kosárhoz, mint egy gubancgátló található a kosár mellett. Nézzük meg ennek a megtöltésnek a folyamatát, hiszen így válik teljessé a dolog. Ez a horogtípus egyértelműen a puha peletekhez és a puha csalikhoz lett kifejlesztve, amelyre könnyedén felfűzhető, mint ahogy itt látható. Egy puha ponypelet felfűzése után a kosárba gyorsoldódású metód etetőanyag kerül, töltőszerszám nélkül egyetlen egy nyomással belehelyezhető nem kis mennyiségű etetőanyag, majd fogom a felcsilizott horgot, visszahelyezem az etetőanyag kupac tetejére, és egy újabb vékony réteg etetőanyaggal lefedem. Ezt egy újabb nyomással rögzítem. Így a legpuhább, legfinomabb csali is garantáltan a kosár belsébe utazik, és biztosak lehetünk abban, hogy gubancmentesen is ér a fenékre. A másik végszerelék, amit használok, az egy fix végszerelék. Ez egy tipikus nagypontyos végszerelék, amely során ráadásul még a csali is hajszálőként van felkínálva, az itt látható módon. Ezzel egyértelmű célom az, hogy a lehető legnagyobb pontyokat próbálom meg a hozzáillő etetőanyaggal is csalival kiszelektálni. Ráadásul, hogyha a hal ezt a csalit felszippantotta, a kosár segít abban, hogy behúzza a horgot a hal szájába. Ennek a végszereléknek az elkészítése talán még gyorsabb és egyszerűbb, mint az előző, a megfelelő segédeszközök alkalmazása mellett. Ehhez szükségünk van egy Fox végszerelékcsomagra, ebből is a Quick Change LED Cord Leaders with LED Clips Fantasia nevű termékre. Magyarra fordítva ez egy gyors előkecserét biztosító ólomelőkével kombinált ólomkapocs. Ezt sokkal bonyolultabb elmondani és elmagyarázni, mint ránézve a végszerelékre azonnal megérteni, hogy mire is való valójában. A végszerelékcsomag mellett szükségünk van egy fonott horogelőke zsinórra, ez jelen esetben a Brax 16-os méretben, és egy 10-es méretű Guru szakál nélküli horogra. Az első hal kifogása során látszódott, hogy milyen biztonságosan akadt egyébként ez a szakál nélküli kisméretű horog a hal szájába, ráadásul pont abban a részben, ahol már előttem valószínűleg valaki megakasztva csúnyább sebet ejtett a hal szájában. Magyarországon egyébként a szakál nélküli horgoktól úgy félnek a horgászok, mint ördög a tömjénfüsttől, hiszen attól rettegnek állandóan, hogy a hal leakad. Én a tógazdák helyében, ahol ráadásul nagy nyomásnak van kitéve egy-egy vízterület, és egy hal akár többször kifogásra kerülhet majd visszaengedésre, én nem is engednék egyébként szakálas horgot használni, hiszen azzal még egy kisebb méretű horoggal is olyan csúnya sebet lehet ejteni a hal szájába, amely sajnos maradandó károsodást okoz ezeknek a gyönyörű nemes ellenfeleknek. Míg viszont egy szakál nélküli horog olyan, mint egy tűzszúrás, ahol behatolt, ott szinte nyom nélkül távozik. A csomagot kibontva 3 profi módon elkészített végszereléket találunk. Most már csak 2-t, mert az egyik fönt van a hosszabbik botomon. A rögzítő kapcsot eltávolítva könnyedén letekerhető az ólombetétes előkezsinór. Ezt egy kicsit meghúzva, kiegyenesítve. Olyan nehéz zsinórrészt kapunk, amely biztos, hogy le fog feküdni a mederfenékre, tehát a legóvatosabb ponty se tekeredhet bele, nem érzékelheti meg azt oldalvonalával vagy uszonyaival. Ezt kell a főzsinór végéhez kötni, a következő egyszerű kötési móddal. A zsinort duplán visszabújtatva, az itt látható módon kapok egy fület, majd a szabad zsinór véget 3-4-szer rátekerve a főzsinórra, majd ebbe
a kis hurokba visszabújtatva meg kell húzni. Ennek a kötési módnak az az előnye, hogy nem egy, hanem 2 zsinórszál fogja az ólombetétes zsinór végén található hurkot. Felesleges zsinórdarabot levágva, már majdnem készen is vagyunk. A megfelelő méretű Method fix féderkosarat az ólomkapocsba akasztva, nincs más teendőnk, mint a gumirögzítő kúpot rátolni. A másik végén található előke rögzítő gyorskapocsba nincs más teendőm, mint belakasztani az előre megkötött horogelőkét. Ez a gumikúp fogja biztosítani azt, hogy a horogelőke ne tudjon kifordulni a gyorskapocsból. A hosszát én meg szoktam rövidíteni, nincs szükség erre a 4 cm-es hosszúságra, elegendő egy ilyen 1,5-2 cm-es darab. Szükségem van még egy vékony fűzőtűre, erre felfűztem a gumikúpot, majd a fűzőtű végébe belakasztom a horogelőkémet. Nincs más teendő, a gumikúpot rácsúsztatni a horogelőkére, majd beleakasztani az előke rögzítő gyorskapocsba. Ahogy a gumikúpa helyre került, készen van a komplett végszerelék. Ezt is bevetem, hát ha mielőbb gazdára talál. Ennek a kosárnak a megtöltésnek van egy apró trükkje. Ügyelni kell arra, hogy az előke feszesen legyen, és az előke rögzítő gyorskapocs ebben a formában helyezkedjen el a kosár bordái között. Az eredetőanyagot akár 2 lépcsőben rányomva, miután elkészítettem, itt a horgot és a csalit nem helyezem az eredetőanyag belsejébe, hanem a tetejébe fogom belenyomni az itt látható módon. Ez a csali nem puha, ez egy kemény hajszálőkére felfűzött csali, itt nem kell attól félni, hogy dobás közben esetlegesen, nehogy Isten, elhagyná a hajszálőkét. Így ebben a formában bevethető, és már is várja az érdeklődő pontyokat, amelyek garantáltan az eredetőanyag kupac körül keresgélve, előbb-utóbb a csalit is felfedezve a lehető leggyorsabban tudják ezt felszippantani. Az a meghökkentő, hogy a fluoroananász pelettel csalizott végszerelék mindkét alkalommal alig volt bent pár percet, és gazdára talált. Köszi! Ugye, mint említettem, ennél a végszereléknél szakál nélküli horgot használok. Hát jól látszik, hogy ez a halacska már volt egy párszor horgon, és az előző kifogói nem is biztos, hogy túlságosan kíméletesen bántak vele, vagy olyan horgot használtak, amelyek, amint említettem, maradandó nyomot hagytak a szájában. Míg az általam használt horog éppen hogy csak a szájszélbe akadt, de mégis biztonságosan megfogta a halat, és egyetlen egy mozdulattal, nyom nélkül kivehető a hal szájából. Hát ezért is kell szorgalmazni minden halbarátnak és tógazdának a szakál nélküli horgok használatát, hogyha azt szeretnék, hogy egy ilyen gyönyörű pontyot minél többen megfoghassanak, majd a későbbiek folyamán kíméletesen visszaengedhessenek.